a little explanation in Hungary for the situation, the boat, and the rates, etc. Okay. Üdvözlök mindenkit a Spirit of Hungary fedélzetéről. Mi itt a délkeleti Passat félben járunk már erősen. Jelen pillanatban 21-22 csomós keleti szélben 15-16 csomós sebességgel haladunk. Ez kifejezetten jónak nevezhető, jól tudunk haladni, jól megy a hajó, finoman, szélteles kondíciókkal tudunk vitorlázni, és ez kedvez a hajónak. Az előttünk menő hajók már egy kicsit a zavartabb szeles zónában könnyebb, gyengébb szelekkel vitorláznak, így most úgy tűnik, hogy elég sokat hozunk rajtuk. Mindaddig ez így lesz, amíg mi is le nem érünk. Ha leértünk ugyanabba a zónába, ahol ők vannak, ott egy kicsit komplikáltabbá válik az élet nekünk is. Ők is, mi is készülünk már a déli vízeknek a viszontagságaira. Egyre többet tudunk a hajóról, de hát persze még mindig nem eleget. Azokat a hiányosságokat pótoljuk, amiket kell, és hát készítjük magunkat kintben, a hajót, magunkat, mindent, hogy a téli vizek hideg és viharosabb körülményei között rendben legyen. De nagyon fontos az, hogy a mára is koncentráljunk, tehát azért ez egyáltalán nem egyszerű feladat, itt most vitorlázni, mert a hullámzás és minden elég kemény. Okay, thank you, Nandor. Thank you very much. See you later. Next time Conrad will be on the phone. Thank you. Huge for Conrad. Bye. Okay, bye-bye. All the best.